Ó, nem sikerült beindítani. Mindig zuhanunk. Nem. Nem bírom elindítani a hajtóművet, most le fogunk zuhanni ezek Nem szerint. kormányozni nem. Várjál még egy kicsit, megpróbálom. Indulj már be! Indulj már. Faszom! Nem indul! Indulj már be! Nem igaz. Nem hiszem el! Indulj már be! Anyád! Srác! Nem akar beindulni egyáltalán. Kormányozni. Szólj, hogy mikor leszünk a föld felett, légy szíves ma! Hát a föld felett vagyunk, egy 500 lábnyira lehetünk. Ne! Nem tudom fenntartani. Én meg a motort nem bírom megjavítani. Zuhanunk. 50 láb. 30. 20. 10. 5. Spanyol beszélek, de azért nem vagy spanyol, mert én orosz vagyok. Szeretem, hogyha így vagy, én biztos, hogy nem náci vagyok. Tudom, én vagyok orosz lennék, kurva jó. Orosz vagyok. Én még akkor is orosz vagyok. Jaj, benn van a barátom a kórházban. Jól vagy, haver? Hát, mindig agyrázkódás. Az a baj. De te hogy nem kerülték arra, nem értem, egy repülőgépen voltunk. Hát már én a vezetőfülkébe ültem. Jó, hát hogy igen, de én meg a propelleren voltam. Na jó van. De szólok a mentősnek, hogy most már elengedjem ma el. Mi, már jól vagy? Nem, de ki akarok szabadulni, akkor is. Nem érdekel, hogyha lesz, csak szabaduljak ki. Ne! Rágyorsított ez a szar. Várjál, megnyomok valamit, az csak Hú, végre lelassított. Ez a szar. Ez a csipogó szar felgyorsított. De hogy mindjárt ezt oxigén. Hívd gyorsan a mentőt.
De én azt mondom, nem láttam. Hú, de rossz álmom volt. Hú, de rossz álmom volt. Hú, azt álmodtam, hogy lezuhantam egy repülőbe. Mert az nem álom volt. Nem álom volt! Nem álom volt. Ezek szerint csak az volt az álom, hogy levágom a fejemet. És az, amikor lerepülök a gépről, az igazi volt? Az, amikor lelepültem. Meg amikor agyrázkódást kapta, az is igazi volt. Csak ugye azt Ja, nem meg az mondta, is igazi volt, hogy megyünk háborúba. Csak ugye azt nem mondta, hogy az is igaz volt, amikor levágtam a fejemet. Az nem volt így. Akkor szerencsére csak álmodtam. Igen. De előbb szólt az induló. Már mehetünk ki. Mehetünk háborúzni. Jé, itt egy japán. Köszönöm, hogy kiengedtek. Az volt az álmomban. Köszönöm, hogy kiengedtek. Menjünk ki. Kim! Most tényleg. Hol van az a szép kis puskám, ami még nálam volt múltkor? Melyik? Hát az, ami múltkor még nálam volt. Én azt elvesztettem valahol. Lelőjelek? Nem. Akkor mondd el, hogy hol van. Nem tudja. Na jó van, most kapsz egy golyót a fejedre. Dehogy is csak ügyeskedtem. Te menjünk. Itt permeteztek, nem? Hát idáig még mehetünk, onnan tényleg. Hogy mondja? Hol vannak a spanyolok? Nem tudom. Nem csak itt járkálok. Mezőről mezőre. De jó, ha nem tudjuk, hol vannak a spanyolok, akkor hogy lőjük le őket? Nem tudom. De amúgy tényleg, hol vannak azon? Tőlem kérdezed? Igen. Én kérdeztem tőled. Tőled kérdezem én. Én nem tudom, hol vannak a spanyolok. Nekem. Igen. Na van Vagy a Patrik, úgy hívnak, hogy oroszkének. Azért, mert én vagyok az orosz, hogyha engem hisz, majd úgy lelőlek téged, pusztulsz majd a fegyver, hogyha majd lelőlek helyre. Téged pofán, téged meg lelőlek. Pisztoly eljött és lőttetsz, és a majd lesz. Fejbe. Bum. Mondjam. Valahol biztos lennek. Tehát Itt nincsenek. Na, de körülnézek. Ellobom a hülye tyúkokat. beállítom azt a pisztolyt. Várjál, hogy ez A fegyver. Mindegy. Hogyha már... Hú, oké. Ott a páncélos, megpróbálom kilőni. 3, 2, 1. Valamennyire talán sikerült. Rakétákat is újra kéne tölteni, nem tudom. Egyáltalán. Utazzunk. Napszemcsi. Utazni kell.
Jó. Hát, ja. A háborúban még mindig itt a kulcs. Forró a váltó, és olyan forróság van. Látom. Moszkva. Megérkeztünk. Oké. Megérkeztünk. Jó. De forróság van. Elhúztam az Szálljunk ki. ablakot is. Fú, ez a hülye tank, most miatta ki kellett szállnunk az autóból, és már. Pedig olyan aranyos, olyan kis aranyos, tökéletes autó. Na, menjünk. Figyeld. Oda jó kis pisztolyt találtál neked. Szép pisztolyt találtál. Igen, ezt a szép fegyvert kiveszem. Ez a jó kis fegyver. De fegyver. Szép kis Suzuki. Na, kivettem a fegyvereket, te. Menjünk. Hallottam egy japán. Yamishimo! Egy japán. Hol van? Valahol erre hallottam. Aha, ott van. Terror. Úgy, mehetünk tovább. Most ezt elindítom. Hova megyünk? Nem tudom. Nézd meg, így a igazi videó. Oké. Bunker. Nem jön egy izé se. Japán se, meg senki. Te látsz valakit? Nem látok senkit se, az a baj. Én sem. Remélem nem is fogok. Remélem nem is fogok látni senkit. Hát szerintem sem.